Azért jöttünk ma délelőtt egy kicsit így össze az aulával, hogy megemlékezzünk a magyar és a nemzetiségek népviseletének a napjáról. Készítettünk nektek egy kis kiállítást, itt hátul az óvónénik és a gyerekek háta mögött láthattok különböző ruhákat. Régen az emberek nem farmerba jártak, nem szűk szoknyába, hanem jó bőtörgős szoknyájuk volt a lányoknak, meg az asszonyoknak, a fiúknak, meg olyan bőgatyájuk, amit ott hátul láttok, vagy pedig ilyen fekete sonkanadrágjuk, amit van a Maria néni háta mögött. És bizony ők ebben dolgoztak, ebben élték a mindennapjaikat, sőt, maguk készítették ezeket a viseleteket, mert régen nem lehetett a boltban ilyen kész ruhákat vásárolni, hanem otthon az asszonyok megszőtték a vásznat, és megvarták belőle a férfiaknak is, és maguknak is a ruhát. Volt külön hétköznaplós viselet, mint például itt ezt a szoknyát látjátok, és volt ünneplős viselet, amikor hátul fel vannak sorakoztatva. Azért kértük, hogy ti is ma valamilyen népviseleti dolgot vegyetek fel magatokra, hogy ne felejtsük el azt, hogy régen a nagymamáink, dédnagymamáink milyen ruhába jártak és hogyan öltözködtek. És bizony ők nem diszkóba jártak, hanem kint a mezőn énekelni szoktak, vagy pedig bálokban mulatni. Most mi is megpróbálunk egy kicsit úgy játszani, ahogy régen a nagyanyáink, nagyapáink játszottak. Először közösen énekelünk, vonulgatunk, kacskaringózunk egy kicsit, aztán utána bekapcsoljuk majd a zenét, és akkor úgy mulatunk, mintha bálban lennénk, aztán később majd még mutatok egy-két érdekes játékot, amivel régen játszottak a nagyszüleidek és a dédszüleidek. Fogjuk meg egymás kezét, valahogy próbáljuk meg, ide jövök hozzá, jó? Menj, Szufikán, menj! Maria néni után menj! Jó? Aki ismeri a galocskát, az énekel. Yeah.
de menj jó. Nyitva van az arany kapu, csak bújjatok rajta. Yeah.
Bocs. És ha ezen a madzagon ezt a vékony falakot megpörgetjük, akkor meg fogod hallani, hogy milyen surrogó, burrogó hangot ad, és ezért hívják surrogónak. Bocsánat. Ha jó lesz nekem. Mindjárt csendben szépen. Megsurrogtatjuk. Csak beindítanánk.